Sziasztok, én Next vagyok, és a mai videóban megosztom veletek a Poke Pet-tel kapcsolatos tapasztalataimat, és segítek nektek, hogyan legyen még erősebb, hogy legyen a leghasznosabb a pet, mert egyébként úgy tűnik, hogy mégiscsak erős lesz a végén, úgyhogy tartsatok velem! Először is hol tudjátok megszerezni a petet. Ugye a fő küldetést elkezditek, és nagyjából egy ilyen fél óra, egy óra alatt meg is tudjátok szerezni az új Poke Petet. Ez valószínűleg a legtöbbeteknek már megvan, és ugye ha megnyitjátok az inventorit, akkor itt van, hogy Seneschal Construct. Ez a petnek az inventoria. Itt 8 hely van, 2 nagy rúnának és 6 kisebb rúnának van hely. Ezeket úgy hívják a játékban, hogy Governing Stone és Tuning Stone. A Governing a nagy rúna, a Tuning Stone pedig a kis rúna. És ezeket úgy tudjátok megszerezni, hogy például a vault végén vannak chestek, ládák, azokból, hogyha azokat kinyitjátok, azokból esnek. Azt valószínűleg már ti is ismeritek. A második az például, hogyha eljöttök ilyen helyekre, és például itt van egy, ezt megölitek a Herald of Malphast, akkor abból is esik mindenféle ilyen rúna. Na, a rúnákat, azokat úgy tudjátok felfejleszteni, például vegyük példának, van ez a Bushwhack nevű rúna. Ebből, hogyha összeszedsz mondjuk kettőt, most pontosan nem tudom mennyi kell, kettőt összeszedsz, akkor felfejlődik rang 2-re. Utána mondjuk kell hozzá 3. Megint megszerzel 3 ugyanilyet, akkor felfejlődik level 3-ra. Tehát így szépen minél több ugyanolyan rúnát szedsz össze, úgy felmegy a rankja. Na. Viszont, hogyha elkezd szépen betelni, és mondjuk már ugye a patch óta elég szépen lehet őket fejleszteni, sokkal kevesebb kell hozzá, hogy felfejlődjön, mint eddig. Na most például a 9-ről 10-re 6 ugyanilyen kőre van szükség. Viszont nem kell megijedni, mert amint elkezd mondjuk egy pár, mondjuk azt mondom, hogy 10 level 10-es lesz, akkor utána már sokkal egyszerűbb fejleszteni a többit, mert hogyha kiesik egy ilyen, ami már megvan, és level 10-es, akkor kapsz, már is mondom, Shattered Stone-t. Tehát kb. Egy ilyen 150-200 Shattered Stone-t kapsz, hogyha egy olyan rúna esik ki, ami már megvan. Na, ha elég sok Shattered Stone-od van, akkor ide jössz a bármelyik ékszerészhez, és itt láthatod, hogy 200 Shattered Stone-ért és 20 Iron Chunkért tudsz venni egy ilyen cuccot, amit hogyha kinyitsz, akkor minden esetben kapsz 2 stone-t. Na, itt annyi a csavar, hogy ez a 2 stone, ami esik, az biztos, hogy olyan, ami még nincsen meg. Tehát ezzel nagyon szépen ki lehet egészíteni, egy kicsit vaultozol, kicsit nyomod az overworldbe a bossokat, és hogyha minél több 10-es rúnád van, szépen idejössz, és ezeket szépen felveszed. Na most láthatjátok is, hogy el is értem a level 10-et. Arra figyeljetek, hogy amikor vesztek ilyeneket, mondjuk vesztek 20-at vagy bármi, akkor egyesével nyissátok ki. Mert hogyha sokat nyitok ki egyszerre, akkor viszont duplikálni fogja a... Látjátok, hogy akkor már viszont Shattered Stone-t adott, mivel már meglett közben a rúna. Tehát mindig egyesével nyissátok ki, és akkor mindig csak az a rúna fog esni, ami még nincs meg nektek. Na, hát ugye nálam már most az összes megvan, úgyhogy random dobálja ki. Na, de igazából ennyi a lényeg, hogyha már egész szépen felfejlesztettetek rúnákat, akkor idejöttök és váltotok be. Hogyha már feleslegesnek érzitek beváltani a Shattered Stone-t, vagy esetleg már mindegyik level 10-es, akkor van egy másik módja ennek a Shattered Stone-nak az elköltésére. Mégpedig tudtok venni murmuringo bolzokat, és ebből
hogyha ide jöttök ehhez az emberhez, akkor itt szépen tudtok konkrétan rámenni mondjuk egy itemre. Mondjuk én azt mondom, hogy az amulettem nem elég jó, és szépen veszek egy csomó amulettet. És akkor hát, ha jó lesz az egyik. Úgyhogy ha már szépen fejlesztettétek a rúnákat, akkor erre be tudjátok váltani. Na, most pedig meg fogom nektek mutatni, hogy mikre is jók ezek a rúnák. Ugye úgy van, hogy két nagy rúnát tudsz berakni. Ez úgy működik, hogy berakod a nagy rúnát, és a három kis rúna, ugye, ami hozzá tartozik, a nagy rúnát kicsit meg fogja változtatni. Hogyha megnézitek, akkor itt írja a rúna alatt, hogy modifiers, és felsorol három dolgot. Na most az a három dolog, ugye azok itt vannak, és ez a három, ez mind rá fog menni erre a képességre. Na most ez a képesség, ez ugye ilyen kis méhecskéket lövel ki magából a petünk, és hogyha ezt a kombót használjátok, akkor ez például a boss killekre nagyon jó. És már is meg is mutatom, hogy miket sebez. Tehát itt igazából annyi a lényeg, hogy a méhecske az most nem egyet lő, hanem ötöt, és mindegyik betámadja a targetet. Na most ezek annál nagyobbat sebeznek, minél több az attack poweretek, tehát ha szépen fel tudjátok nyomni az attack powert, akkor nagyobbakat fog sebezni, és láthatjátok is, hogy ilyen 200-300 ezreket sebez. De mondjuk egy barbárnál, hogyha van 160 000 attack powered, ezek akár milliós, több milliós sebzések is lehetnek. Így például öltek már meg Durielt, Lilithet is, úgyhogy csak a pet ölte meg. Úgyhogy ezt is lehet csinálni. De most fogok nektek mutatni egy olyan buildet, hogy Flash of Adrenaline. Itt annyi a lényeg, hogy 20 másodperc a cooldownya, és 20 másodpercenként ad neked 20% multi sebzést. Na most itt ki kell térnem arra, hogy mindenkinek világos legyen, hogy 20% X. Az azt jelenti, mutatok egy pár példát, tehát például van a fegyvereden Damage to Crowd Control, ez nem multiplikatív sebzés, hanem additív sebzés. Például Damage to Close, az is additív sebzés. A Critical Strike Damage, a Critical Strike Chance az ugyanúgy multiplikatív. Például a Core Skill Damage, Damage with Dual Wield Weapons, ez is simán additív sebzés. Shadow Damage, viszont, hogyha benéztek ide, itt is van például nekem olyan, hogy Imbue sebzés 20% X. Na most ez azt jelenti, nagyon egyszerűen lefordítva, hogyha X-et látsz egy százalékos sebzés mögött, akkor az szorzó. Tehát a 20% azt úgy kell felfogni, hogy 1,2-vel meg kell szorozni az alapsebzésedet. Tehát ha 100-at sebeznél, akkor eljön az 1,2-es szorzó, 120-at fogsz sebezni. Tehát visszatérve a buffra, amit ad a pet, ez az összsebzésednek, nagyon lesarkítva, az összsebzésednek az 1,2-es szorzata. Tehát plusz 20%, ugye. Na, viszont, mivel 20% a cooldown és 8 másodpercig van rajtad ez a buff, ez nem elég jó. Szóval tudunk csinálni egy olyat, hogy van egy ilyen duration support rúna, 4 másodperccel megnöveljük a buffnak a ható anyagát, így már 12 másodpercig lesz rajtunk, viszont tudunk még berakni egy olyat, hogy 40%-kal leredukáljuk a cooldownt a petnek a képességén. Na és hogyha most megnézitek, akkor 12 másodpercenként a 12 másodpercre buffot. Tehát innentől fogva folyamatosan rajtunk lesz az a buff. És ugye ez egy 1,2-es szózós buff. Tehát 20%-kal nagyobbat fogunk sebezni. Na most viszont vannak itt olyanok, hogy Uber rúnák. Ezeket úgy tudjátok megszerezni, hogy kimentek és
csináljátok ezeket a Herald of Malphast küldiket, megölitek folyamatosan a bosszokat. A leghatékonyabb az az, hogyha egy 4-es csapatba mentek, kerestek egy olyan helyet, ahol egy kis részen 2 ilyen van, és egyszerre ölitek mind a 2-t, és felváltva mentek a másiknak a helyére. Így mindig fel tudjátok ott is szedni, akik például ti megölitek itt, ők megölik ott, és ti innen átrontok ide, felveszitek a cuccokat és vissza. Tehát így folyamatosan tudtok felváltva menni, és fel tudjátok szedni a cuccokat. Na, hogyha megölitek a bosst, akkor fogtok kapni ugye az Elemental Core a sima a bosshoz kell kint az Overworldbe, viszont hogyha megölitek, akkor fogtok kapni ilyen Igneous Core-t. Az Igneous Core-ból 7 darab kell, hogy meg tudjátok idézni a nagy Uber Boss-t. Az Uber Boss az úgy néz ki, hogy bementek, és 4 fele lehet menni. Úgyhogy mindenkinek 4 fele kell mennie, viszont arra készüljetek fel, hogy itt 100-as szörnyek vannak, tehát ha 80-ason bemész, akkor nem nagyon fog menni valószínűleg. Csak a nagyon Uber brutál itemeid vannak. Szóval bementek, elmentek 4 helyre, végigviszitek a pályát, és a végén 4-en összegyűltek és megölitek a boss-t. Arra figyeljetek, hogy a boss elég kemény, úgyhogy ha nincsen jó cuccotok vagy valami, akkor elég gyorsan meg fog ölni. De mondjuk egy barbár akár one-shotolni is tudja, nagyon jó cuccai vannak. Na szóval végigvittétek a boss-t, és kiesett az Uber Unique runa, akkor ugye ide be lehet rakni a Genesis rúnát, ami 150%-kal megemeli a hatóanyagot, amit amúgy ad a rúna. Tehát így már nem 20% lesz a damage, hanem plusz 50%, ami egy másfélszeres szorzó. Tehát 100 helyett 150-et fogsz ütni. Tehát ez a buff, ez már eléggé jelentős, ez nagyon durva. Ez konkrétan így ilyet, hát nem is tudom, skill fába, se paragonba nem tudsz kirakni. Tehát, és ez csak egy képesség. Na, igazából a Genesis helyett lehet bármi más használni. Én például sokáig használtam a Safeguard. Ez 15% damage reduction-t ad 7 másodpercre. Lehet használni a Fortify-osat. Ez Fortify-t ad, az is nagyon jó. Akkor van olyan, hogy ez például behúzza az enemiket. Ez is nagyon jó lehet. És nagyjából itt ennyi is. A másik része, az pedig Tempest. Kicsit nehéz itt megtalálni. Na, a Tempestnek az a lényege, látjátok is már elkezdett lőni a pet. Ez egy ilyen kis áram, fölfele lő, és akkor rámegy az enemire. Ez azért jó, mert 0,8 másodpercenként sebez. És ugye már ugye megbeszéltük, hogy amiket ide berakunk rúnák, azok mind ráadódnak erre a képességre. Na, és akkor erre szépen rápakoljuk hol is van? Tehát például erre rá lehet rakni a Resource Supportot, ami nagyon jó, mert folyamatosan visszaadja az energiát, ugye 20 Primary Resource-t ad, ez soha nem fog elfogyni kb. A manád. A másik, amit én használtam személy szerint, az ez. Ennek ugye az a lényege, hogy chilleli az enemit, és ezért mindenféle szorzót rárak a sebzésemre. Ami még nagyon jó, ez az Efficiency Support. Ennek az a lényeg, hogy 15% Critical Strike Chance-et ad azokra az enemikre, amiket lő a pet. Szóval amikor ütöm ezt a szörnyet, amit lő, akkor 15% Critical Strike Chance-el többen lesz. Na, viszont én ezt a resource-ot nem szoktam használni, mert nekem nincsen gondom a resource-szal, és berakom a másik Uber rúnát, az Evernight-ot. Ez 4 skill pontot ad 2 másodpercre. És ugye itt annyi a csavar,
hogy ez 0,8 másodpercenként használja, tehát 0,8 másodpercenként kapok 2 másodpercre minden skillre 4-et. Tehát, hogyha megnézitek, akkor folyamatosan van minden skillre 4 másodpercem. Ugye ez sokaknak ismerős lehet, a Shaco az ugyanezt a passzívot adja, és így folyamatosan van plusz 4 skill ponton minden egyes képességemre. Szóval ez kb. Egy ilyen 20%-os plusz damage, plusz ugye ha megnézzük a skill fát, akkor azt láthatjuk, hogy a next rank kevesebb a cooldown. Tehát nem csak többet sebeznek a képességeim, hanem kisebbek lesznek a cooldownok. Itt például sebzés sokkal nagyobb lesz a Shadow Imbue-ra, Shadow Stepnél is nagyobb lesz a damage, a dashnél, az ugrásomnál kevesebb lesz a cooldown, nagyobb lesz a damage, szóval összességében ez nagyon sokat számít. Akkor szerintem ezek a legjobb kombók. Igazából még annyit tudtok csinálni, hogy mondjuk kiszeditek, mondjuk ha elég a damage-etek, és inkább nagyon haldokoltok, akkor meg tudjátok azt csinálni, hogy például van itt ez a Reconstruct. Ezt berakjátok, és a pet folyamatosan healelni fog titeket. Sőt, még be tudtok rakni egy barriert is. Látjátok? Tehát kaptok pajzsot, plusz még vissza is healel amúgy a pet. És akkor ide szépen berakjátok hát nagyjából azokat a rúnákat, amiket eddig is használtunk. A Duration Support az nagyon erős, Tactical Support is nagyon jó. Damage Reduction, Fortify, és akkor szépen, hogyha mondjuk úgy érzitek, hogy a sebzésetek sokkal több, mint a pajzsotok, akkor szépen berakosgatok olyan rúnákat, itt bebugolt a rúna, olyan rúnákat, amik életet adnak, pajzsot adnak, damage reduction-t adnak, és konkrétan egy ilyen nagyon durva tank fog születni belőletek. Ez a videó most ennyi volt, remélem tudtam nektek segíteni, hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Köszi, sziasztok!